karom, mióta elmentem otthonra. Na ez az egyik, amit el szeretnék mondani, a másik pedig az, hogy ugyebár kijöttünk ide Angliába, nagyon sokat BMX-ezünk és összeraktunk itt kint rólam egy újabb videót, ami számomra egy ilyen régi vágy volt, hogy végre úristen legyen egy olyan videóm, ami én úgy érzem, hogy benne van minden energiám, és minden olyan dolog, amit bele tudtam tenni a trükkeimbe, lelkileg, összpontosításilag 100%-osak, úgy érzem. És tök örülök, hogy így sikerült összehozni ezt. És én annyit fűznék még hozzá, hogy remélem, hogy tetszeni fog nektek, és hogy inspirációt, motivációt tudtok meríteni majd belőle. Mindig is nagyon nagy álmom volt otthonról elmenni, de erre valahogy sosem vált lehetővé ez az álom, vagyis hogy nem is tudom, hogy fogalmazzam meg. Aztán egyszer csak törölgött a telefonom, fölhívott Egri Krisztián, hogy lenne ez a lehetőség, hogy ki tudunk jutni cirkuszba dolgozni, és aztán egy kis agytörés után, egy gondolkodás után megfontoltam, és igen lett a válasz, amit így utólag nem bántam meg. Nagyon jó döntést hoztam az életembe, nagyon sokat BMX-ezem, az álmomnak élhetek. Igazság szerint hiányzott már nekem ez. Otthon egy kicsit motivációmat vesztettem, és amióta itt kín vagyok, azóta újra érzem ezt az ilyen tüzet. Újra motiváltnak érzem magamat, újra fejlődni akarok, újra BMX-esnek érzem magamat, és ez egy nagyon jó érzés. Nem egy hobbinak nevezném, hanem egy életformának. Sokkal több, mint mondjuk az, hogy valaki eljár kell pecázni, vagy teniszezni néha a barátokkal. Ezt úgy mondanám, hogy ez egy életvitel, amiben egyszer, ha így belelátsz és így belemélyedsz és elkap, akkor ettől nem szabadulsz és nem is akarsz szabadulni soha életedbe. Igazság szerint azt mondanám még nektek, srácok, hogyha bármikor az életetekben kaptok egy olyan lehetőséget, hogy el tudjátok hagyni szerény hazánkat, akkor én azt mondom, hogy menjetek. Veszteni valótok nincsen, mivel szerintem otthon eléggé be vannak szűkülve a lehetőségeink. Mindenféleképpen azt ajánlom, hogy lássatok világot, és hogy éljétek meg az álmaitokat, saját céljaiteket, érjétek el. Valósítsátok meg önmagatokat. YOLO!
Igazság szerint szeretnék köszönetet mondani azoknak az embereknek, akik ezáltal ez létrejöhetett, és akik a kezünkbe adták ezt a lehetőséget, és mi éltünk vele, és ez egy nagyon jó dolog. És szeretnék köszönetet mondani a szponzoraimnak, támogatóimnak, hogy ide kiküldik utánam a cuccokat, és hogy nem hagytak cserben, hogy nem versenyzek ugyebár most otthon a szezonban. Ja, és ne felejtsetek elmenni a Velvártnak a nyílt napjára, ami Norma Parkban lesz megrendezve. Tuti, hogy nagyon nagy buli lesz, és hogy nagyon nagy BMX-ezésre lehet számítani odafönn. Én is elmennék, ha otthon lennék. Jelenleg is zajlik a Norma Parkban egy ilyen BMX-es, oktatós, kisgyerekes tábor, ami nagyon-nagyon jó dolog szerintem, hogy ilyen indítatás, kezdeményezés elkezdődött otthon. Nagyon jó, hogy foglalkozunk a jövő generációjával, hogy nem hagyjuk elkajódni őket, és így menni szét, hanem próbáljuk egy kicsit összefogni ezt a fiatalságot, és próbáljuk őket értelmes dolog felé terelni. Jó környezetben teszem ezt hozzá, jó emberek között, sportolnak. Ez jó dolog. Ez egy nagyon jó dolog. Én is már 11 éve, 12 éve majdnem űzöm ezt a sportot, és hát azóta nem is tudtam, és nem is akarok tőle elszakadni, és nem is tervezem, hogy el fogok tőle szakadni. Szeretném ezt addig csinálni, ameddig lehet, vagy ameddig lehetőségem van ezt csinálni, és jelenleg most is ezt csináljuk, és tök jó dolog.